Szaladtak volna, de egy pisül, de már levírkeztek. Na de úgy, hogy mostanában, ugye teherbe esett tőlem 1922-ben a feleség. Elmegyek a mána, hát bevittem utánfutóval a szülőszobára, 16 primár vitte be, 40 kommandós, 9 ápolónai. Bevitték a szülőszobába, azt mondja nekem a doktor úr, fiatalember legyen szíves kimenni a folyosó végére. Nézem a folyosó vége 13,5 kilométer. Ha mondom már mindegy, elindultam már 9 kilométer, lemegyek a doktor úr, rám fütyöl, uram, jöjjön maga apa. Mondom, milyen hamar meg van egy cigit, nem még kezdtem el színni. Azt mondja meg, már félig kint van a gyerek, nem? Mondom, doktor úr, legyen már szüksítve magának egy hubaduba, meg 15-ek sunkászaláni. Meg egy bicikli hátsó kerek. Mondja meg, doktor úr, mi van nekem, kisfiú vagy kislány? Azt mondja, hogy uram, büszke lett, magának hantraugás született. Így akik dolgoznak házban, ilyen materiál munka van, és csak az kisegítő. Na te hantraugár, nem? Az volt a feleségemmel, feleségem is olyan, no, hogy mondom, nem egyezett már vele. Hát hál' Istennek fejlig kijött a gyerek, de megijedt tőle már az apjától, visszament. Az Istennek nem akart kijönni. Azt mondja nekem a doktor úr, legyen szíves uram hazamenni Szaujuni traktoristának. Hát 600 koronát adtam a traktoristának, hogy tudjunk beleőle kihúzni a gyereket. Kihúztunk beleőle, de már akkor rögtön ott volt már az FBI, CIA, Mulder, Scully, hogy az igazság odaállt van. Mondom, hogy itt az igazság. Elkapozták a gyerekemet, azóta nem is tudok róla semmi. Nem is láttam a fiamot. Most kaptam szeptember 5-én egy értesítést, hogy a fiam 5 percen belül meg tudja számolni, hogy hány csillag van az egen. Okos. De igaz, hogy a fila olyan, mint egy Rottweiler. A vastag fila. Vastag pofáj, mint egy 80 kilós malac. Mint egy kocának. Na hát úgy, hogy most a feleségembe 17 mikrocsippet ültettek bele Washingtonba, feleségembe, és minden katonai titkot, bázis, kódját meg tudja fejteni. Úgyhogy még Barack Obama sem meri elrejtni a PIS sehol, nem tudja, mert minden kódszámot meg tud a feleségem fejteni. Úgyhogy most már engem hittak, külön felmondták, hogy küldnek, írtam limuzin, hogy menjek valahogy azt a PIS-t el kell dugni, már nem teszik ebbe a svájci bankba, Kaliforniába, Washingtonba, New Yorkba, nem merik eltenni, még olyan titkos számokat, kódokat meg tud fejteni, és most ezért nem tudom, hogy mit csinált. Múltkor már meg akarták ölni, jöttek a Szentesi erdőn keresztül ezek a pakisztánok, már Pakisztán, az Arafa, a fátyolba, fegyverrel, meg akarták lőni, muszáj voltam elásni úgy, ahogy alud, ágyal együtt. Muszáj voltam eldugni. Ugye feljöttek, szétnéztek, nem tanálták engem, nem bántnak. A feleségemnek olyan, mondom, olyan fejlett agya van, mint egy 80 kilós harcsán. Okos. És ha lebukka március 1-én, tudja, hogy 21-én kapom a PIS, akkor bukkam fel. Jól lakik, vissza lebukkan. Áprilisban bukkam fel 21-én. Hát úgy, hogy olyan tüdője van a feleségemnek, mint egy varangyékos bíj. Ekkora néz, feleség. Úgyhogy most én már jön rám a szeptember, ugye jönnek a idegek, én csak annyi, hogy megrendezem a fát, felvágatom, Liska Géza bácsi, hogy bárkivel, felvágatom, nekem nem kell balta. Én nem is veszek most az üzletbe se baltát, mert olyan aranyos körmei van most a feleségemnek, mint annak az olvadó terminátornak. Hogy avval hasgatja nekem össze a fát. No. Hát úgy, hogy most nekem már nincs is szükségem baltára. És olyan gyógyító nyála van a